De csúlyogja rá. Most már nyomhatod. Mit? Hagyd úgy a geci. Szia! Ha Mújó Vali vagy Gárdésbú, szeretném megismerni fehér népeket. Tovább. Tovább. Hát komics van, amikor 2013, de már lejárt. Na, akkor Borviszájához engedj el fő. Engedj egy ciga, hagyd meg egy küldeni. Engedj majd fölvegye a fejét. Ha felvogja a fejét. Na, ki vagy te? Mújó Vali Gárdésbú. Tovább. Szeretnék megismerni fehér népeket. Melyik vagy 22? Román. Na, Te- román vagyok. A Ó. Foxkik közül. De milyen tetoválásod van? Amikor 2013, de már lejárt. Nem kell félni, ide jöttek százan. Tavaly is 3 barrajt vágtunk ki. Fölraktam a vizet a kályhára, a csetrálátnak minden. Igen? Az jó. Most éppen itthon vagyok, dolgozok. Csinálom a házi szappanyt. Nem pitángolja a házi szappan. Mit ettél? Szalt. Mit ettél ma? Hát most kóba. Kópász? Így tagadjába. Hát törtem. Törted? Ki a fodrászod? Mi? Hajas? Ki a fodrászod? Nekem fodrászom van Miska. Hajas Laci? Lekapta szemöldet. Budi! Igaz, jó, hogy nem nagyon volt. Nem jó. Ilyen, de Budi lekapta szemöldet. Avansz, várj. Tényleg nyílem. Nyírd már meg Román Alit. Lekapta a szemöldökit. Anyám. Jaj, de szép. Aha. Nem ugrálnak benne. Ugrálnak egy kicsit a tetvek, de jó van, majd pattognak kifele. Hát itt a kajálós. Szépen nézők ki alulról, felülről. Ülöcsön már a fejem cigány, ne nevetessék. Az igen. Emelről is. Folyik már az óra mutató, valaki nyírja már tovább. Emelről is. Add már ide azt a gépet. Megnyírok ezt. Nem hagyom Isten félbe. Magamat szoktam otthon megnyírni ember. Nem hagyom félbe. Romániában. Ott. Kis pélód van. Kőkóbasz. Nyújtogass csak egy kicsit. Törjen. Törjen, te geci. Itt melegebb. Mik a bingó fehér, vagy alul fölül, vagy tiszta izé. Valami vörösöt. Most mi a gecsit csinálsz? Hát nyírd azt. Hát miért szépen előttem? Lefele nézzél most már, mert így nem tetsző. Másikban is megnyírjuk, hogy látsd, hogy jól. A végét itt leveszem ennek is. Névegyezni. Na, nem. Fogadjuk egy ezres, vagy nem engeded, hogy levágjam. Homlokánál még van. Még? Munyó Ali. Fogadjuk, hogy nem engeded. Csak így nyírja, jól? Adunk egy ezresre, lenyírhatjuk a szemöldet. Biztosan. Összedobjuk 3000. Össze. Biztosan. Na, Te amúgy idé vagy pánk. kapsz 3000-et. Várjál, haladjál már. Nem jó úgy. Az internetes lesz. Ez jó. Ez internetes lesz. Dobál. Öcsém. De tényre van még A piros csak valami itt van. Homma. Valami nem tudom, letapott kágán a cigányok. Némi hajléktalan, vagy tisztán. Jó, köszi. Ó, de meg húztam. Néha beindul ez a fotó. Milyen szép. Így még le kell élni, hát. Oh. Na, akkor menjél. Hol lesz faszok? Hát ilyen nincs a környékben. Mesterfodrászok. Nagyon soká. Mutatkozzon már be, mesterfodrász. Leszensz ki, Mihály. Egy. A mesterfodrász. A mester... Szemöldöket is megnyírom a gecinek. Fogjátok le! És társa. Na, nyírjad már. Társa. Vagy haladjak különböző. Logosszájú lenni. Menni kell kajjani. Csíkokban, mint az izé. Mint a kutyám. Mint a pankok. Sokáig kilók még olyan. Mert nagyon lassú az a gép. Akkor jó, hogy ilyen lassú.
Mikor fogja a szemöldökét? Miért fog? Körlezni. Stójki bőr, köböblő, ájde bőröjön a débbe. Na, kész vagy. Mehetünk enni. Vegyétek már közöttükről, tudom, vigyétek már. Hall. Add már De, ide. Te rajossunk. Amúgy is lehet. Mutatkozzál már be, akkor kivetni most valójában. Te vagy rongyláb? Urak, 70 felejtselejtem. Mit mondasz? Milyen ez a gép erről, és vágy az ember fejét. Hát ez én szól. És? Neked van géped is? Nincs. Volt meg. Hát mert az enyém is ugyanilyen volt, hogy elvoltak tudod baján. Hoppá. Robinak odaadtam a jótállástól. Aha. Neki meg egy szar volt, azt visszacsinálta az én jótállásomra. Ja, aha. Kezdet vedd már, hát így nem jó, nem lehet nyírni. Nem. Azt mondom. Micsoda? Akkor így fogom. De vidd, de én nem látom a hosszú hajszálakat. Akkor így. Jó, úgy, de ne úgy. Így fogjad már. Lássam a szemeidet, lássam a szemeidet. Lőssük a hullogika. Kész. Kész minden, design. Jim Carrey. Elvágod. Jobb túl senki. Basszátok meg a víz, hogy fogjuk felsöpölni. Kit izgatsz? Vagyunk mindjárt elindulunk. Jó, az nem vagy. Majd megyünk, az kész, ki a? Mi? Hát majd megyünk már. Nem is látjuk szemben. Na idegeskedj, na fürödjél most már lefele buska. Hát de nem Nem is látszik rajta sem. Most már fürödjél a busak. Gyere, Emit, és ezt a kis csücs. De most, mert ide Jó, teszem a csak készítőt. azon te idióta. Itt idáig beláttam, akkor itt ezt a picit be kéne vágni, és pont ugyanaz volna. Nem kell bevágni, jó az. Gyerek úgy beszél, Nem mint hisz olyan nekem. veled ez a szöbbe. Nem visz nekem. Nekem nagyon. Na, vigyázz tényleg azt a kamerát, hagyd fürödjek. Jó van. Mi van? Na van, gyerünk ki akkor. Fölveszem emlékből ezt a házat. Hon voltunk. Többet ide se gyűjtünk. Jó, van, elég, tényleg. Engedem, fizet. Látod? Rohanok is megnyíltam. Már jönnek a menők. Mentek is a Ferkóhoz szerintem. Ezt a hulladékot. Hát ott is vagy. Jó. Igen.